Szeretettel köszöntök minden kedves vendégünket advent második vasárnapján. Miklós napja van ma, és ezzel együtt Szent Miklóst is ünnepeljük, aki Krisztus után 245-ben született Anatóliában. Miklós életét az emberiségnek és a gyerekek tanítatásának szentelte. Ember szeretetének és segítőkészségének híre messzi földre eljutott. Egyik zarándakútjáról hazafelé tartva betért Mira városába, ahol legendás körülmények között püspökké választották. 52 évig töltötte be a szép hivatást. Miklós jómódú embernek számított abban az időben, s teljes vagyonát az emberek megsegítésére fordította. Hosszú, békés öregkort élt meg. Lelkét a legenda szerint az angyalok vitték végső nyughelyére, ahol egy tiszta forrás eredt. Ebből a tiszta forrásból áradó szeretettel küldi legendája a mai gyerekekhez utódját, a Mikulást. Ma, amikor meggyújtjuk koszorunkon a második gyertyát, emlékezzünk Szent Miklós püspökre is. Kövessük példáját, legyünk egymással türelmesebbek, jobbak, figyelmesebbek. A második gyertya meggyújtásához felkérem az Ákányszéken működő intézmények vezetőit. Gárdján István jegyzőurat, Sars Györgynét, az Ákányszéki Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola igazgatóját, Liebhaber Gábornét, az Ákányszéki Manókart óvoda és bölcsöde vezetőjét, Csótiné Ördög Editet, Homokháti Szociális Központ részéről, Tarsó Edénét, a Homokháti Szociális Központ Ákányszéki tagintézményétől, és Zombori Istvánnét, az Ákányszéki Művelődési Ház és Könyvtár igazgatóját. Szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket az advent második vasárnapján. Én mindig nagy örömmel jövök ezekre a gyertyagyújtási ünnepekre, mert annyira jó látni, hogy ilyen sokan kijönnek, legyen itt bármilyen hideg eső, hó vagy szél. Én azt gondolom, hogy a településünkön egy olyan összetartó közösség él, ami példaértékű. Az Ákányszéki Nőegylet munkájáról is csak elismeréssel lehet szólni, akik én már 10 éve szervezik ezeket az adventi programokat. Legyen az bármilyen szervezés, műsortanulás, tevékeny részesei az adventi várakozásnak. Az adventi várakozásról Pilinszky János gondolatait idézném. A karácsony a szeretet, és advent a várakozás megszentelése. Az a gyerek, aki az első hóesésre vár, jól várakozik, és már várakozása is felér egy hosszú-hosszú hóeséssel. Az, aki haza készül, már készülődésében otthon van. Az, aki szeretni tudja azt, ami az övé, szabad és mentes a birtoklás minden görcsétől, kielégíthetetlen éhétől, szomjától. Aki pedig jól várakozik, az időből épp azt váltja meg, ami a leggépiesebb és legelviselhetetlenebb. A hetek, órák, percek, kattogó, szemtelen vonulását. Aki valóban tud várni, abban megszületik az a mélységes türelem, mely szépségében és jelentésében semmivel se kevesebb annál, amire vár. Karácsony. A föld keresztények lakta területein minden ember ugyanarra gondol e szó hallatán. Karácsony az örömhír, a békesség, a szeretet ünnepe. Álljunk meg egy kicsit a rohanó világban, figyeljünk egymásra, szeretteinkre. Nagyon sok apró öröm van az életben, vegyük észre. Nem a karácsonyfa mérete, az alatta lévő ajándékok teszik az ünnepet igazi ünneppé. A nagy rohanás után nem sokára elcsendesedik minden, bezárnak az üzletek, leáll a forgalom, és mindenki igyekszik családi körben tölteni karácsony ünnepét. Ilyenkor a nagy rohanásból lelassulunk, és több időt szakítunk szeretteinkre, embertársainkra. Alkalmat kerítünk egymás meglátogatására, kapcsolataink ápolására.
A karácsony meghitt légköréből nehezen tudja kivonni magát az ember, hiszen Isten emberhez lehajló szeretete mindenkit megérint. Karácsonykor az egész világ másként viselkedik, mint az év során bármikor. Próbálunk jobban odafigyelni a másikra. A szeretetnél drágább ajándékot az ember nem kaphat, és jó volna, ha mindig ilyen ajándékkal lepnénk meg egymást. Nem csak karácsonykor, az év minden napján. A karácsony nem attól lesz meghitt, hogy szépen kitakarítjuk a lakást. Gondolom, nem vagyok egyedül, amikor minden évben megfogadom, hogy nem hagyom az utolsó pillanatra az ajándékvásárlást. Mégis ott lögdösödök a tövegben, miközben arra gondolok, hogy nincs frizurám, hullafáradt vagyok, és a fenyőfa sincs még. Futva és kapkodva csak túlélni lehet az ünnepeket. A ráhangolódás az önmagunkra és másokra figyelés mély belső munka. Az ünnep az együttléttől lesz tökéletes, attól, hogy egymásra mosolygunk, érdeklődéssel meghallgatjuk a másikat, türelmesen bevárjuk a lassúbbakat, együtt játszunk, együtt nevetünk, és együtt emlékezünk azokra, akik már nem lehetnek velünk. Az ünnep az összetartozás, a biztonság mesebeli hangulata. Az ünnep attól lesz igazi, hogy észrevesszük egymásban a csodát. Én kívánom valamennyiüknek, hogy keressék és találják meg ezt a csodát, karácsony csodáját. Békés, szeretetteljes ünnepeket kívánok valamennyiüknek.
Jön a tél, jön a tél, az ősz elbúcsúzik. Zúg a tél, fut a tél, útjegén elcsúszik. Elcsúszik, elterül, tavaszig itt marad, hólepedő felett, felhőpaplan alatt. Nől a dér, álom jár, hókering az ág közt, karácsonynak ünnepe lépeget a fák közt. Én is rád, hóban lépegetnék, ha jeges táj fölött karácsony lehetnék. Jasszínkén sárga mennybotolat járnék, körülvenne kékeres, halvány tél járnék. Hozzám jöjjetek, körbe álljatok, színes díszeket rám aggassatok, minden bánatom, hogy múljon tőlem el, gyertek el és díszítsetek fel. Itt van tiszta víz, mosdassatok meg, és díszítsetek fel, hogy szép legyek nektek, úgy, ahogy a hold a felhők tetején. Díszíts fel, hogy fényes legyek én, úgy, ahogy a hold a felhők tetején. Díszíts fel, hogy fényes legyek én. Díszítsetek fel, és nézegessetek, azt jelentsem nektek, aminek hisztek. Hogyha nem lehet a semmilyen világ, rakjatok rá ékszert legalább. Hogyha nem lehet a semmilyen világ, rakjatok rá ékszert legalább. Hallgat a nagy erdő, lomb, levél nincs rajta. Fázó kopárságát hópihet akarja. Hópihet akarja, védi altatgatja, tavaszról álmodik, ága boga galja. Csak a tűlevelű fenyők üde zöldje vérrasztóban, fagyban. Színt hím ez a földre. Színt hím ez a földre, mind frissebb, vidámabb. Valami nagy-nagy titka van a fenyőfának. Toboz a csöndesebb, mintha madár szárnya, mintha csillag hullna, mintha lepke szállna. Szírom a rózsáról, hangtalan száll a hír fenyők tobozáról. Készüljetek fenyők, ha vírod a holnap, vigyetek örömhírt kicsitnek nagyoknak. Kicsitnek nagyoknak, országnak, világnak, jövendő békéjét népek erre várnak. Csillogó szép fenyőfa, oly jó az illatod, s milyen magasra nőttél, lám én mély csöp vagyok. Jól fel kell ágaskolnom, hogy megcsodáljalak, álmodni sem lesz szebb aranyló ágakat. Úgy vártalak karácsony, az esték legszebbike, fény, szeretet, ajándék, szállongó hópihe. Hegyen csöpnyi csillagül, ma egész nap fagyott, meg-megrebben kapaszkodik, és fázósan ragyog. El kellett volna mennem, akár a madara, de egy csillagnak erre gondolni sem szabad.
Meg-megrebben kapaszkodik, ma egész nap fagyott. Ül a törékeny álkegyen, és fázósan ragyog. Szeretett ünnepe, ragyogó karácsony, nincs nálad áldottabb ünnep a világon. Míg örömlánk gyúl ki zöld fenyőid árnyán, ringatózik lelkünk boldog békeszárnyán. Földerül az arcunk, mely imént borongott, elfeledünk búbajt, minden földi gondot. Vidámság mosolya csillog a szemünkbe, nevető angyalok szállnak a szívünkbe. Ma minden kicsi ház a Jézuska háza, szíve örömének ündöklő tanyája. Sehol szomorúság ránk hulló árnyéka, itt is, ott is csak fény, angyalok játéka. Kedves tiszta ünnep, ragyogó karácsony, nincs nálad áldottabb ünnep a világon. Te vagy az az egy nap a küzdelmes évben, mikor csak szeretünk a fenyők tövében. Mintha az a sok fa egyetlen fa volna, s az egész világot betakarná lombja. Mintha az a sok szív egy nagy szív volna, egymásra hajolva mind együtt dobogna. Fényességből, mennyországból szálljatok le, angyalok, zöld leves, aranygyós karácsonyfát hozzatok. Karácsonyfát ragyogót, zörgő-börgő mogyorót, arancsengős barikát, sejmes szőrű paripát. Fényességből, mennyországból szálljatok le, angyalok, didergő szegényeknek meleg ruhát hozzatok. Nagy kabátot, nagy kendőt, vastag talpú cipellőt, tüzelőfát, angyalok, azt is hozzatok. Szálljatok le, szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este, minden pici ablakot, palotát.
harang csendül, ének zendül, messze zsong a hála ének. Az én kedves kis falumban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis falumban a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorban indulnak el ifjak vének, az én kedves kis falumban hálát adnak a magasság istenének. Mintha itt lent a nagy Isten szent kegyelme súgna szállna, az én kedves kis falumban minden szívben csak szeretet lakik máma. Összebújnak a pásztorok, dérül sok súbán, béke lebben az otthonokra karácsony éjszakán. Földre szállnak az angyalok, halkan hull a hó, csípke fátyol az ágakon, jegesen fut a nagy folyó. Ma a föld ünnepel, a rán talál, a remény angyalok, dal a zeng, szívem éri a fény. Ó, varázsban ragyog, karácsony és szeretet, béke száll, boldogok az emberek. Húszakállasan erre járt három király, medve bunda a vállukon, a kezükben még virág. Áhítat ül a lelkeken, nincs egy álva hang, messze távol a nagy hegyekben megkondul egy harang. Ma a föld ünnepel, ha rám talál, a remény angyalok, dal a zeng, szívem éli a fény. Ó, varázsban ragyog, karácsony és szeretet, béke száll, lassan meghajtom fejem. Hóban ébred majd az ünnep, minden percben nevet ránk. Tud-e bármi szebbet adni, mint a békés nagy világ? Körbenézel, s látsz egy arcot, ami némán